A vezérelvem az mindig is a precizitás, meg az, hogy minőséget tudjak szolgáltatni azoknak az embereknek, akik itt hagyják a pénzüket nyilván. Ez fontos számomra. Tehát innen én úgy nem engedek ki embert, hogy nem úgy néz ki a fizimiskája, hogy én azt jónak látom. Geri Patrik vagyok, az Old Captain Barbershop tulajdonosa és borbéja. Gyárban dolgoztam, fönt Pesten, és amikor fölkerültem Pestre, még 19-ben, akkor döntöttem úgy, hogy én ott eljárok Borbéhoz, jártam hajat vágatni hozzájuk, és ők mondták, hogy van ott iskolájuk, stb. Ki lehet tanulni igazából. És akkor én ott tanultam ki ezt a szakmát. És úgy éreztem, hogy ebbe így megtalálhatom önmagam. Az első üzletemet az Kalocsa másik felébe, a Kossuth-Lajos utcán nyitottam még 2018. augusztus 28-án, azt hiszem. Itt Kalocsán még nem volt ilyesmi, és ebből az indítatásból úgy éreztem, hogy ide kell, ez egy üzleti rés, és igazából meg is fogtam így a fiatalok java részét ezzel a stílusú hajvágással. A legjobb megfogalmazás, hogy talán, hogy az ilyen vintage-ebb stílusok keveredése a mai modern kultúrával. A kreativitását az embernek bele kell rakni, és első körben javarészt nekem a hajtetkók voltak nagyon, amire így ráállt a kezem, és azt hoztam be ide, úgymond divatba, és nagyon sokan jártak hozzám hajtetoválásért. Nyilván az önfejlesztés az fontos, tehát én is rendszeresen nézek külföldi videókat, az épp aktuális trendeket ugye követjük, és ugyan itt be is vannak építve a hétköznapokba, hajvágásokba. Nem csak hajról szól ez az egész, hanem ugye a szakáligazítás és borotválkozás is hozzá tartozik. Ugye ez is teljesen hagyományos úton történik, tehát ugyanúgy borotva szappannal vagy sévgéllel, borotva késsel. Ez már a nagy üzlet, ide 2020. januárjában költöztünk át, mert kinőttük a kisebb üzletet, és kicsit központibb helyre akartunk jönni, ami igazából be is vált, mert azóta megint csak több lett a vendég. Egyelőre még ketten dolgozunk, szeretnék majd bővíteni még a továbbiakba, akár még egy női résszel is foglalkozni, nem feltétlen így maga csak a barber részére ráállni, hanem kicsit kinyitni a kapukat, meg a látásmódot. Mindenképp angol névbe gondolkodtam, nyilván a hype meg a presztízs miatt is. És ugye az Old Captain Barbershop az azért jött létre, mert én nagyon szerettem ezt a vintage stílust, amikor így a fa, fém, kő, bőr dolgok ötvözve vannak, és ugye hát ennek a szellemébe építettem meg itt az üzletnek a berendezését is. A festés, tapétázás, faburkolástól kezdve mindent én csináltam, még a hordókból a bútorokat is. Megtaláltam önmagam, igazából azt csinálom, amit szerettem volna csinálni, így már a gyári munka után. Úgyhogy igazából igen, tehát hogy én ezzel úgymond kamatoztatni tudom a tudásomat, és pénzt is kapok érte, tehát ez igazából az így főnyeremény. Nem is maga a borbély szakma miatt jó ez szerintem, hanem hogy mivel az ember vállalkozó, kicsit szabadabban tudja így élni az életét, mint hogyha mondjuk csak a gyári munkámat tudom alapul venni, hogy ott egy kreatív ember számára egy gyári munka, az szerintem büntetés. És én ettől többnek éreztem magam, vagyis hát, hogy más érdekelt igazán. A hídépítés az itt nagyon meg fogja nyitni a kapukat a Dunántúlhoz képest, mert tehát igen, nagyon sok vagy ismerősöm vendégem jár át Paksra egyébként. Az új atomerőmű megépülésével biztos vagyok benne, hogy a térségnek a gazdasága is jelentősen fel fog lendülni. Értem itt az alatta, hogy a vállalkozóknak több munkát teremt, és ugye többen is fognak ott dolgozni, akik mondjuk ugye többet is fognak keresni ezzel, és így ugye el tudják költeni a pénzüket más vállalkozóknál is, mint például a szépségiparban is itt nálam akár.